Figyeljetek rám! Tehát próbáljátok követni engem, és akkor nagyon tudunk haladni. 3 darab változót fogunk definiálni a programunkban, itt benne. A 3 darab változó mindegyike integer lesz, tehát egész lesz. Ugye esetleg megadjuk a típusát, integer, így van, majd megadjuk a nevét, legyen a neve szám1, pontos vesszővel lezárom. Majd azt mondom a következő, integer, tehát típus, neve szám2, pontos vesszővel lezárom. Majd lesz egy olyanunk is, típus integer, összeg, pontos vesszővel lezárom. Jó, tehát semmi más nem csináltunk, mint 3 darab változót definiáltunk. Ha megnyomjuk a 2-es butonunkat, 3 darab változót definiálunk, ami mindegyike egész értéket tartalmazhat. Ide mindenki ki tudja találni, hogy a szám1, szám2 fölvesz valami értéket, és az összeg, a szám1 és a szám2-nek lesz majd az összege. Hát töltsük föl értékkel a szám1-et. A szám1-nek az értéke, az kérlek szépen az első textfieldnek az értéke, tehát oda, amit beírunk számot. Ugye megtanultunk azt, hogy a textfieldből hogy tudjuk kiszedni az értéket? Előbb csináltunk ilyet. Get text-tel tudjuk kiszedni, viszont várhatóan milyen értéket kapunk vissza a textfieldből? Nevében is benne van. Számot kapunk vissza, szöveget kapunk vissza, nekünk itt meg számra van szükségünk. Erre megint van egy lehetőség, ezt csak föl kell írni, meg kell tanulni, integer, pont, tehát elővesszük a típusunkat, az osztályunkat, integer. Nézzétek, ez ugyanaz, mint ez, mint a típus. Szóköz az egyenlő köz. Igen, tehát szám, egy szóköz, egyenlő szóköz, integer. És az integer mögött, típus mögött nyomhatunk egy pontot, és megint föl fogja hozni, hogy mit tud. És nézzétek, van itt egy ilyen, hogy parse int. Ugye, parse, a németesek vagytok, igaz? Igen. Akkor nem értitek, de teljesen mindegy. Azt mondja, hogy földolgozza, az bemenő paraméterbe egy stringet adunk neki, és kimenetként egy számot fog adni, tehát ha a szöveg átalakítható számmá, meg fogja ezt nekünk tenni. Tehát válasszuk ezt a parse intet, és paraméterbe pedig adjuk be neki a j-text-field, ugye most már a control space nyomó most már nem csak egy van, hanem a 2-es meg a 3-as, amit utoljára fölraktunk, az utolsó előttinek az a 2-es volt, tehát kiválasztjuk a 2-est, pont, get text, ugye ezzel kérjük vissza a benne lévő értéket, és utána lezárjuk az egészet, az egész sort egy pontos vesszővel. Tehát a textfield 2-ből visszakértük az értéket, ami szöveges, és ezt utána átalakítottuk egy egész számmá, és eltároltuk a szám1 változóban. Ebben a rekeszben van benne ez az érték. Ugyanezt kell megcsinálnunk a szám 2-vel. Itt most egy kicsit csalnék, csináljátok így, mert a programozók sokszor használják ezt, kijelölik a sort, Ctrl-C, Ctrl-V, és csak értelemszerűen átírom, ugye itt nem a szám 1-et számolom ki, hanem a szám 2-t, és nem a JTextField 2-t használom, hanem a JTextField 3-at. Ugye sokkal gyorsabban tudtam ezt a sort így megcsinálni. Az értelmét megkerestem, tudom mit kell kijavítani, pikpak, kész vagyok velem. Oké? Király. Mehetünk tovább? És jön az összeg, nagyon helyes, már látom, vannak akik előre dolgoznak, ezt szeretem. Jön az összeg, amikor az összeget csak egyszerűen kiszámoljuk, az összeg egyenlő szám 1 plusz szám 2, pontos vesszővel lezárjuk. Ebben is van egy számérték, egy egészérték, ebben is van egy egészérték. Összeadjuk, ezt végre fogja hajtani a program, a számítógép, és az összegben fog megjelenni ez az eredmény, és már csak azt, hogy ezt az eredményt kiírjuk, megint egy ilyen message dialogot fogunk használni nagyon egyszerűen, tehát azt mondjuk, hogy jp control space j option pane, elnézést, j option pane, kiválasztjuk, és azt mondjuk neki, j option pane pont show m show message dialogra van szükségünk,
és a második paraméterét át fogjuk írni, mégpedig az összeget fogjuk ide kiírni, de itt megint valamire oda kell figyelni. Ha idáig eljutottatok, jó, hogy beírtátok a Show Message Dialogba az összeget, akkor nézzetek rám egy picit, mert megint valamire föl szeretném hívni a figyelmet. Sikerült? Kinek van kész? 1, 2, idáig eljutottunk, igaz? 3. Megvagy? Jó. Nehéz a kezeket emelni. Nagyon jó az. Jó, Show Message Dialog, zárójel. Csak akkor a kollégától tudsz majd lesni, hogy a zárójel után ott van benne, hogy main panel, nagy P-vel. És utána az összeg, jó? Na, mi lehet itt a probléma? Nézzétek meg! Ugye először is volt egy olyan problémánk nekünk, hogy az értékeket, amit beírunk számokat, a szövegként kapjuk meg, a szöveget át kellett alakítanunk számmá. Ezt megtettük ki. Az összegben egy szám van. Amikor kiírunk egy szöveget, akkor ő elvárja tőlünk, hogy szöveget adjunk meg neki, viszont mi most egy számot írtunk be. Tehát ezt az összeget, ami egy szám, át kell alakítanunk szöveggé. Ezt viszont sokkal egyszerűbben tudjuk megcsinálni. Itt látjátok, ezt írtuk, hogy integer.parseInt, így alakítottuk át a másik típusba. Itt nagyon egyszerűen minden egyes objektumnak, minden egyes típusnak, de az integer típusnak is van olyan függvénye, hogy toString, tehát ha egy pontot írok mögé, és beírom, hogy to, akkor meg fogom találni a toStringet, nézzétek, itt a toString. Ez mindegyiknél van. Tehát egy számot nagyon egyszerűen tudunk szövegi átalakítani, egyszerűen ponttal folytatjuk, és a toString metódusát fogjuk kihasználni, ami átalakítja nekünk. Oké? És ezt le tudjuk futtatni. Ugye nagyon oda kell figyelnünk, ha a hibákkal nem foglalkoztunk, a hibák kezelésével nem foglalkoztunk, ezért nem szabad megnyomni addig a button 2-t, amíg ide nem írunk be két értelmes számot. Ezt ugye be tudnánk a paraméterekbe állítani, hogy mondjuk nullával töltsük föl indulásnál, előző órán ezt vettük. Tehát én ide beírok mondjuk 10-et, meg beírok 20-at, és megnyomom ezt a gombot, akkor ki kell írni a kettőnek az összegét. Jó. Ti már javít, de működik, igaz? Nem. Show Messenger, nem Masager. Eltévedtél? Tessék? Sokat. Ez egy nagyon jó kutatómunka lenne, meg kell nézni, hogy az integer mint típus a Java-ban, az hány biten tárolódik, és már sokat, több mint azt, hogy 4 milliárdnál többet tudsz beírni. Ott van egy határ, 4 milliárd környékén. Integer parseint, és nem null írsz ide, hanem át akarod alakítani a bejövő dolgot, ami a... De látod, nem ide írtad bele, ez majd így is rossz. J, option, nem ez kell, J text field kell. Tehát J text, text field, nem látom. Valami nagyon-nagyon... Arra figyelj oda máskor, hogy ha ezt megírta ezt a blokkot, akkor nem szabad mögé írni. Tehát itt záródik le a blokk, oda te már nem írhatsz, jó? Tehát most ezt írjuk, és nem a textfieldnek van actionje, hanem a gombnak van actionje. Tehát amikor, most ez teljesen rossz, ezt már nem fog tudni ezen az órán megcsinálni, de azt mondja, nézd meg, hogy design, hogy valójában amikor te azt választod ki, ugye akkor lesz action, amikor te megnyomod ezt a gombot. Action lesz? Tehát ki kell választanod ezt a gombot, és ehhez kell hozzárendelned. Jó? Tehát látod, most a buttonhoz van hozzárendelve, és valójában ide kell írnod bele a programrészt. Ide jössz, nyomsz egy enter, és ide írod bele a programrészt, és akkor fog működni. Jó? Összeadta? Keresd meg, hogy mi a legnagyobb szám. Mondhatok ilyeneket, hogyha 32 bites,
akkor olyan 4 milliárd. 4 milliárd 200 millió a legnagyobb szám, ha nem előjeles. Nem, az a szám, amit tárolni tud. De ezt szerintem majd később fogjátok tanulni, ha valaki tovább tanul ebben, akkor ő meg fogja ezt tanulni. Mi a probléma? A lemaradás a probléma. Minden piros. Mindjárt úgyis végül. Lehet, hogy előről kell kezdened, és akkor itt mi a gond? Integer partial kétextől kettő text, ez eddig jó, ott is jó, viszont nem lát egy csomó mindent. Valamit. Igen, nézd meg, te is megint elköveted azt a hibát, hogy a blokk mögé írtál. Hol a 8-as? Hát. Ez itt a lezárója ennek a blokknak, látod? Innentől idáig tart. Tehát oda nem írhatsz mögé, hanem ide bele kell írnod. Én 0 meg 0. És akkor most már szám egy. És most tizedes törtet is tudunk ezzel számolni. Tényleg? Jétextél 3, 0, akkor írva. Nem. Egész számolni. Próbáltam ezt. Egy 0, egy 0. Az szép. Megőrdi ezt, és kiírta, hogy ez túl rövid. Most. Ezért érdemes a control space-t használni, mert akkor nem rontod el a végeredményben kijavítani neked a dolgokat. Összeget. Vagy várj, nem tudom, mindjárt elvileg ez nem működik. nézzük a fánál fölnézni. Köszönöm, mindjárt innen lefordulni, jó? Mégsem jó. Majd mindjárt megnézed és megtalálod. Ez benne a szép, ezért kell sokat programozni, és ide számot kell írni. Kicsöngetnek, jó! Akkor köszönöm szépen. Egyébként ezt kéne gyakorolnotok, hogy megint csak ugyanez a feladat. Elindítod, fölrakod ezt a dolgot, beállítod, hozzárendelsz egy eseményt, kiíratod egy message boxba. Tehát ezeket kéne begyakorolni, mert ezek azok, amiket nagyon sokszor használunk egy programba. És utána egyre több mindent szedsz föl, egyre több mindent tudsz használni, és egyre könnyebben tudod megoldani ezeket a feladatokat. Nagyon szépen köszönöm, egyébként nagyon szépen dolgoztatok, mert ez egy teljesen ismeretlen téma, és az alapok azok, itt a nagy keretrendszer az nagyon-nagyon meg tudja zavarni az embert, főleg ha lassú a gép, üt valamit, az átír valamilyen programsort, amit nem kéne átírni, nagy galibákat tud okozni. De ez érdekesebb, mint a TXT. Érdekesebb, csak figyelni kell, mert ott a kollégáknál volt olyan probléma, hogy átírtak ilyen sorokat, amit nem nagyon tudunk kijavítani, mert azt generálta a program. Megnézem, hogy... Jó, tehát köszönöm szépen, és akkor én javaslom nektek, hogy azért gyakoroljatok ezzel, legalább ilyen szintig el tudjatok jutni. Oké. Köszönöm. Tolják be szépen a széket, holnap még találkozunk. Szünet előtt. Nem mindenki az Velem nem. Mert hogy? Velem nem. Miért nem? Helypárban vagyunk.